Szép jó estét kívánok, köszöntöm kulturális magazinunk a Paletta nézőit június első napján 17 óra 20 perckor. Mai adásunkban először egy beszélgetést láthatnak Szabó Miklós alezredessel, aki a Magyar Honvédelem napján Tinódi Lantos Sebestyén díjat vehetett át. Tartsanak velünk! Szép jó estét kívánok akkor a Paletta nézőinek! Nos, hát a mai magazin vendége Szabó Miklós, mégpedig azért, mert a Honvédelem napján a Honvédség közművelődése, engedjék meg, hogy felolvassam, a személyállomány általános és szakmai műveltségének növelése, különösen a katonák művelődésének szervezése, a honvédő hagyományok ápolása, a magyar kultúra és művészetek honvédségen belüli tolmácsolása, illetve kiemelkedő színvonalú terjesztése érdekében végzett kiemelkedő tevékenység elismeréseként Tinódi Lantos Sebestyén díjat kaptál. Szervusz, gratulálunk mindannyiunknak. Szervusz. Alezredes úr, hát akkor erről kéne, hogy beszélgessünk, mégpedig evezz a mélyre, stílszerűen a sárvári Tinódi Lantos Sebestyén gimnáziumról először is. A sárvári Tinódi Lantos Sebestyén gimnázium életem egy gyönyörű szép időszaka volt. Tulajdonképpen azért mentem én gimnáziumba, mert akkor még nem tudtam teljes mértékben eldönteni, hogy mi szeretnék lenni. És erre egy általános gimnáziumban eltöltött 4 év, így utólag is úgy mondom, hogy egy jó döntés, hogy el tud dönteni, hogy mi leszel. Nagyon jó tanáraim voltak. Nagyon szerettem oda járni, nagyon jó közösség volt, és meglepő, hogy az irodalom tanára azért olyan túl jóban nem voltunk. Tehát nem mondhatom azt, hogy a középiskola volt az, amelyik elindította az irodalom szeretetével a színészi vagy színjátszói pálya irányába. Lehet, hogy adott némi lökés, de sajnos a Gazdag Mária tanárnővel nem voltunk olyan igazán jóban. Viszont a többiekkel nagyon. Dózi Imre fia is tanított ebbe a gimnáziumba, és az ő felesége volt az én orosz tanárom például. Ami különlegesség még, hogy a gimnázium igazgatója ógörögöt tanított. Érdekes felállás mindenképpen. A középiskola után viszont ugye pályát kellett választanod. Igen. Érdekeltek az új dolgok, legfőképpen azért is gondoltam azt, hogy a Kandó Kálmán villamosipari műszaki főiskolára megyek. Sok barátom is jelentkezett oda, és úgy gondoltam, hogy akkor én is ezt az irányt választom. Tehát az informatika hajnalán járunk. Az informatika hajnalán járunk, de mégis azt kell mondanom neked, hogy én legfőképpen Budapestre szerettem volna menni. Valami miatt a sors úgy akarta, hogy Székesfehérvárra jöjjek. És ugye hát itt tapasztaltam meg, tulajdonképpen itt tudtam meg, hogy az informatika mire képes és mennyiben tud segíteni bennünket, és ezáltal csöppentem bele az alapokba. A nagy gépen kezdtünk el dolgozni, még 1986-ban, illetve én folytattam egy R11-es számítógép, amit most a fiatalok el sem tudnak képzelni, mekkora méretű volt. Igen, hát azt tudjuk, hogy akkoriban az Albacomp és a Videoton volt. Igen, ez a két lehetőség volt, így van. És tehát hozzászoktál az informatikus munkához, ugyanakkor azért már jött az életedbe egy újabb kihívás. Gondolok itt elsősorban a katonaságra. Miért gondoltál arra, hogy hivatásos katonaként méresd meg magad? A hivatalos katonai jelentkezésemhez a legnagyobb lökést a leendő anyósom, mert akkor még leendő anyósom volt, Nagy Judit feleségem, édesanyja, öccse volt, aki katona volt. Nagyon sokat találkoztunk, sokat jártak ők, nagyon szerettek egymással beszélgetni, 4 voltak testvérek, és ő adta meg az utolsó igazi nagy lökést arra, hogy katonának menjek. És meg kell, hogy valljam, nagyjából tényleg igaza is volt, hisz azt mondta, hogy most, hogyha te új technikát szeretnél, hogyha az informatikába is a legfrissebbet szeretnéd látni, akkor az a honvédség az, amelyik
mindig beszerző, hogy az újat mindig az újjal próbálkozik, mert lépést kell tartania. Egy kicsit azóta változott a világ, de abban 1986-ban ez így volt, ez így volt igaz. Így is történt. Ugyanakkor azzal, hogy Nagy Judit lett a feleséged, nyilvánvaló, hogy egy másik világ is megnyílt előtted. Így van. Tehát önmagában a színház. Ugye már beszéltünk erről, hogy az első időszakban a Honvédségnél nem nagyon örültek a színházi szerepvállalásaidnak. Igen, egy előző beszélgetésünkben érintettük. Ugye Judit, csak egy picit visszanyúlva Judittal elmentem az első próbákra, aztán szépen ott is ragadtam, és pár, egy vagy két év után már apró epizód szerepet is kaptam az akkori Videoton színpadnál, és hát közben katona lettem. És valamilyen úton, módon a parancsnokomtól a tudtára jutott, hogy én színjátszom is, és felhivatott és közölte, hogy döntsem el, hogy most katona akarok lenni, vagy színész. Én meg jelentettem, hogy jelentem, katona szeretnék lenni. De nem aztán tudom. Mindkettő lettél. Mindkettő lettem, utána egy vagy két évig a plakátokon Miklós Fi Péterként szerepeltem. De mivel ők nem nagyon látogatták ezeket a színházi előadásokat, tehát a lebukás veszélye minimális volt. Mit adott neked a színház? Hiszen ez egy teljesen más millió, ha úgy tetszik. Olyan gondolatsorok jönnek a szerepeken belül is, illetve a darabválasztásokon túl is, és olyan emberekkel találkozhattál, akik az ugyanúgy fontosnak tartják a színművészi pályát. A színház nagyon sokat adott. Egyrésztről a csoportban magában, tehát a Videoton színházi csoportban több szakma képviselője volt, tehát zömmel a Videotonból. Több karakter volt, több olyan ember, változó egyéniségek voltak, akihez alkalmazkodni kellett mindenféleképpen, hogy a színpadon egy egységes képet tudjunk nyújtani. És mindamellett még önmagad is egy másik egyéniségként kellett kilépned a színpadra, adott esetben attól függően, hogy éppen mit játszottál. És ez nekem nagyon nagy segítséget nyújtott a Honvédségnél, hogy tudjak alkalmazkodni, és így én úgy érzem legalábbis, hogy az eltelt 36 év alatt, amit itt töltöttem, minimálisra szorítottam azokat a szükségtelen konfliktusokat, ami általában azért a Honvédségnél előjönnek néha. Essék szó az első szerepedről, hiszen soha nem mulasztod el megjegyezni, hogy milyen sokat köszönhetsz Boldizsár Péternek. Igen. És ráadásul ugye Boldizsár Péter díjas lettél, én azt gondolom, hogy ez így nagyon-nagyon kerek. Boldizsár Péter volt az, aki az első szereppel, egy fantasztikus szereppel megkínált, ha úgy tetszik, tehát bizalmat szavazott. Igen, ez Őrsinek a Széchenyi és az Árnyak című előadása volt, ahol tulajdonképpen kiesett az egyik szereplő, mert ő egy tanár volt, és Budapestre jött tanítani, Budapest mellé vidékre, és nem tudott lejönni a próbákra olyan, tehát nem tudta biztosan mondani, hogy le tud jönni. És Péter mondta, hogy hát itt az idő, ő úgy látja, hogy én ezt meg tudom csinálni. Ez egy őrült kapitány volt. Számomra is meglepetés volt, hogy az izgalom, ami előtte volt, abban a pillanatban, hogy felléptem a színpadra, és szerepelni kellett, tulajdonképpen elmúlt. Az igazi nagy szerep az a Nehéz Barbarában volt a kapitány szerepe. Az egy cseh komédia, zenés komédia volt. Az már egy jelentősebb szerep volt, igen. Fantasztikus csapat a tiétek. Ugye Nagy Juditról már beszéltünk, aki művészeti vezetőként a talpontja ennek a szabad színházas csapatnak mindenképpen, de hát ott vannak az udvarosék, mindenki, a mai fiatalok, Balog Misi, Szabó Miklós Bence, a gyermeked, ott vannak a többiek, úgyhogy egy csoda csapat. Ezt egyébként mi magunk is látjuk, hiszen szerencsénk van ott lenni az előadások egy részén. Melyek voltak azok a pillanatok, amelyek megerősítettek, hiszen azóta, ahogy már említettük, 86 óta nagyon sok idő eltelt. Természetesen. Azt tudni kell, hogy négy generáció játszik már ebben a Szabad Színháznál. Ugyanis 90-ben volt egy
egy olyan generációváltás, amikor az én korosztályom hozta a gyerekeit. Megszülettek a kicsik, vagy 5-6 gyerek is született akkor a csoportba, és attól való félelmünkben, hogy kiesünk a színjátszásból, a lehető leghamarabb elvittük a gyerekeket próbára. Végignézték a próbákat, végignézték az előadásokat, időnként helyre kellett őket igazítani, mert már kívülről tudták adott esetben a szöveget. És ugye, ami egy nagyon jó érzés volt, hogy az összes gyerek benn maradt és színjátszik. Van olyan színjátszó gyerekek közül, akik rendszeresen, és van olyan, akik csak alkalmanként jönnek, de ők is bármikor bevonhatók ebbe. Ugye ott vannak, tehát ahogy említettem, udvaros törzsök, aztán a te korosztályod, utána jönnek a Benciék, Balogh Misi és a többiek, és most már ott vannak, kopogtatnak ott van a Csizmadia Máté és társai, a Prikulicsokból kinőtt csapat. Így van. Ez tudatos volt, hogy ezt a csapatot ti így építitek? A Prikulicsoktól igen. Igen. Tehát a gyerekek azok automatikusan jöttek, és utána Judit gondolt arra, hogy mindenféleképpen gondoskodni kellene az utánpótlásról. És akkor alakult meg a Prikulicsok csoportja, ami most már nem is csak egy korcsoport, hanem kettő, mert vannak a kicsik és van a bázischoport. A bázischoport az már a 12 éven felüliek vegyülve a középiskolásokkal. Időközben természetesen ugye a ranglétrán is előreléptél. Igen. A Magyar Honvédségnél. Én azt hiszem, hogy ez a kettő így kiegészíti egymást. Természetesen kiegészíti, hisz már említettem, hogy a maga színészkedés hogy segíti a Honvédségnél levő munkámat. Visszafele pedig akkor igazi jó a színház, hogyha ott is rend van. Ott is katonás rendnek kell lenni. Talán mind szövegben, mint a jelmezkezelésben, díszletkezelésben. Éppen gondolkodtam rajta, az Utvaros Gyuri, aki ugye alapító tag, és ő jó párszor elmondta már, hogy nekem teljesen mindegy, hogy te mit fogsz mondani. Nem mindegy, mert tudja, hogy mit kell mondani. Egy a lényeg. Nekem a végszót megadod. Az utolsó mondatnak ott kell lenni, ahol kell lenni, és annak kell lenni, aminek kell lenni, különben az egész előadás bukik, rossz irányba megy, vagy tévesztés van. És ez tényleg így van. És a Gyuri volt, aki megtanította mindenkivel, hogy elmondhatod te a szövegedet más szavakkal, mint egyébként, ami le van írva, de az utolsó mondat, a végszó, a szent és sérthetetlen. Ugye azt tudjuk, hogy a Szabad Színház immáron elfogadott a Honvédség körein belül is, hiszen igen, számtalan előadás van, ami segíti a Honvédség megismerését, ha úgy tetszik, és ha visszatekintünk a múltba, akkor ez kivételesen fontos ebben a felgyorsult világban. Ugyanakkor az is nagyon fontos, hogy ha a személyes szerepedet nézzük, akkor hát példa vagy és példakép, ha úgy tetszik. És nem csak azért, mert az elmúlt időszakban ugye ott voltunk, számtalan olyan szerep talált meg, ami nagyon-nagyon fontos. Tehát itt sorolhatnám a Félélet, Pánik, Káosz, a Három Erdődi mindenek felett. Emellett ott vagytok a különböző Vörösmarty színházas produkciókban, a koronázási játékokon. Így teljes ez a kör? Teljes. Most úgy, hogy a Honvédségnél is teljes egészében ott tudunk lenni. Én is, amiben tudok, segítek akár egy ünnepség szervezésében, akár valami családi nap folytán csinálunk egy olyan műsort, amiben a saját dolgozóink szerepelnek. Az teljesen más, mint egy meghívott együttes. Nagyon szép, nagyon jó a Honvéd férfi kar. Rengetegszer jön hozzánk, szívesen hallgatjuk őket, de amikor a munkatársunk megy fel a színpadra, és ő akarja, hogy kívánja szórakoztatni a többieket, az egy mindenkibe sokkal magasabb, magasztosabb élményt nyújt, sokkal nagyobb élmény az egész, és utána nagyon sokáig emlegetik. És ez jó érzés, én is nagyon szeretem. Amikor féltve mentünk be a Szabad Színházzal megcsinálni az első előadást, és olyan gyönyörű fogadtatással lehetünk,
hogy utána már szinte vártuk, hogy mikor hívnak újra. És a legnagyobb meglepetés ugye a három erdődi. Mindenképpen. Három generáció, egy fantasztikus történet. Igen, és a három erdődit bevittük egy olyan közösségbe, akik már azért nem nagyon, tehát a szülőktől még hallottak 1956-ról, de egy viszonylag fiatal korosztály. És a több mint egy órás előadás néma csendben hallgatták végig, és hát nagyon nagy siker volt a végén. Nagyon sokan nem bírtak megszólalni, hozzáteszem. De hát az nekem egy felejthetetlen élmény. Bizonyos, nekünk is. Miként fogadtad az elismerést? Tehát megjött egy telefon, levél? Egy levél jött, egy berendelő jött. Hogy nekem május 20-án, ugye mert nem 21-én, hanem 20-án kaptam én ezt meg, Budapestre kell utaznom. És csak ennyi volt, hogy Budapestre kell utazni. És a Humánt hívtam fel, hogy kiderítsem, hogy valakit kísérnem kell, vagy képviselnem kell az ezredet, vagy miért kell felmennem. És akkor ők mondták, hogy igen, alezredes úr, meg fogja kapni a Tinódi Lantos Sebestyén díjat is azért kell felmenni. Ennek a felterjesztése már megtörtént, hát nem ennek, legalábbis nem árulta el nekem az előjárom, Vokra ezredes úr, de ősszel engem felterjesztett egy kulturális elismerése. És amikor januárban a Magyar Kultúra napján nem hívtak sehova se, hát gondoltam, akkor lehúztak a népsorból és kész, akkor ez okafogyottá vált, és ezért is volt egy nagyon meglepetés az, hogy májusban kell mennem. Hát meg a Honvédségnél ez az első ilyen kulturális elismerésem, ami a kultúra. A Honvédségnél betöltött. Tehát ami késik betöltött. Nem múlik. Ami késik nem múlik, meg kell hozzá öregedni, igen. Hogy fogadtad? Hát miért? Hát nagyon boldog voltam. Kimondhatatlan érzés. Főleg abban a tudatban. Az ember akaratlan utána néz, utána jár a dolgoknak, hogy ezt mi is ez, miről szól. És hogyha nem tévedek, akkor 94-ben adták először át ezt a díjat, és csak két évente kapja meg a Magyar Honvédségtől egy ember. No, hát koronavírus járvány kellős közepén voltunk több mint egy esztendeig, hát ez nyilván megviselte a Szabad Színház művészeit is, az alkotókat mindenképpen. Nyitás előtt vagyunk, hogyan tovább? Hát én nagyon bízom benne, hogy minél hamarabb újra tudunk indulni. Egy próbálkozásunk volt május elején. De még mindenki tart egy kicsit. Mindenki tart egy kicsit, hogy zárt térben, idegenek mellé ül be, hogy biztos hiába van védettségigazolvány, csak azzal lehet bejönni. Én úgy gondolom, hogy ha eltelik ez a 2-3 nyári hónap, akkor mindenki jobban felbátorodik. Én úgy látom, hogy nagyon sokan várják, hogy legyen végre színház. Látszik ez abból, hogy amit online adunk le, azért annak megvan a nézettsége. Tehát kíváncsiak az emberek, szeretnék meglátni, már újat szeretnének látni, és test közelben szeretnék látni. Teljesen más egy olyan kontaktos színház, legfőképpen ami az igézőben van, hogy a nézők és a játszók közötti távolság az minimális. Tehát ilyen 2 méter, vagy alig több, vagy lehet, hogy éppen kevesebb. Igen, hát utánozhatatlan ez a bensőséges igen, hangulat. Igen, tehát nem, nincs meg az a 15 méteres távolság, ami a nagyszínházokban, az gyönyörű produkciók vannak a nagyszínházokban, én most nem ezért mondtam, csak a maga az érzés, a nézők érzése. Én is néztem ott nálunk, mert vannak meghívott előadások, amit szívesen látogatok, már alapból ott kell lennem. Teljesen más érzés, mint beülni egy nagy színházba. Nagyon várjuk már, és köszönöm szépen, hogy itt voltál, és még egyszer gratulálok mindnyájunk nevében. Nagyon szépen köszönöm. Kedves nézőinknek pedig azt tudom üzenni, illetve ígérni, hogy természetesen ott leszünk a Szabad Színház előadásaink, és beszámolunk róla. Köszönöm szépen. Folytatjuk a Paletta magazint.
A Szegedi Móra Ferenc Múzeum nagyévű képzőművészeti kiállításával nyitotta meg kapuit a Halászkastély kápolnásnyéken. A tárlat teljes egészében lefedi a 19. századi alkotói irányzatokat. Korok, színek, hangulatok címmel nyílt kiállítás a kápolnásnyéki Halászkastélyban. A Szegedi Móra Ferenc Múzeum képzőművészeti gyűjteményéből válogató tárlat 25 korszakos magyar festőművész alkotását vonultatja fel. A névsor impozáns, Ligeti Antaltól Munkácsi Mihályon át Tóth Menyhértig sokféle irányzatot, törekvést, egyéni utat láthatunk. A Szegedi Móra Ferenc Múzeum együttműködve egy nagyszabású képzőművészeti kiállítást tudunk megnyitni. Móra Ferenc Múzeummal most már rossz évek óta dolgozunk együtt, hiszen korábban a Puszták Aranya kiállítás gerincét is tőle kaptuk, köztük a Nagyszent Miklósi kincsnek a másolatát. És mint hogy a Móra Ferenc Múzeum felújítása folyamatban van, ezért az állandó kiállítás egy része, az most nem látható, ez nagy szerencse nekünk, hiszen a Velencei tó környékén Székesfehérváron élők, meg remélem a budapestiek is el tudnak látogatni a Velencei tó mellé, és meg tudják nézni ezt a nagyszerű kiállítást. Egészen Telepi Károlytól, Vasszori Jánoson át, Abanovák Vilmosig találunk olyan neves alkotókat, akiknek a munkásságukba betekintést ad ez a mostani kiállítás. Tehát a 20. század első felének képzőművészetének egy reprezentatív válogatása az, ami itt fogadja látogatókat. Az összeállításban a jól ismert alkotásokon kívül ritkán látott, kevésbé jellegzetes művek is szerepelnek, lehetővé téve a távolinak tetsző életművek közötti párhuzamok felfedezését is. Néhány festőt összeköt az azonos iskolázottság, a külföldön eltöltött hosszabb-rövidebb alkotóidő élménye, a közös munka egy-egy művésztelepen, vagy éppen a mester és tanítványa közötti kötelék. Az a szándék, amit Elsimon Lászlót régóta vezeti, hogy itt Vörösmarty szülőfalujában gazdag kulturális életet és egyfajta országos művészeti áttekintést nyújtson, és azt hiszem, hogy a hely hangulata is arra hivatott, hogy ilyen gyűjteményeket bemutassunk. Hisz ne felejtsük el, hogy a Szegedi Múzeum képállománya az egykori magángyűjteményekből állt össze, Ambrózovics Dezső és Csánki Dénes, két egészen különböző és más-más történelmi korban élt figura. Én azt hiszem, hogy az a lehetőség, hogy a képek kapcsán egy ilyen hosszú szünet után egy ilyen nagy társaság verődik itt össze, mint ami erre a megnyitóra is összejött. Ez jelzi a művészet közösségteremtő erejét, és talán ez a közösségteremtő az, ami a legfőbb motivum akkor, amikor arról beszélhetünk, hogy miért is jött ide ez a sok kép Szegedről. A kiállításon kiemelt értéket képviselnek a 19. század utolsó harmadában készült historizáló és realista életképek, amikor is a magyar történelem tragikus hőseit fokozatosan felváltották a hétköznapi élet teatralitását nélkülöző jelenetek, a paraszti és a polgári milliót bemutató zsánerképek. Eredményesen zárult a Szent István Művelődési Ház rajz- és prózaíró pályázata. A felhívásra csaknem 300 pályamű érkezett a két kategóriában. A Szent István Művelődési Ház rajz- és prózaíró pályázatot hirdetett meg Fogom a kezed címmel. A pályázók rajzaikban, írásaikban az emberi kapcsolatok az egymás felé nyújtott segítőkéz jelentőségét, a családok együvé tartozásának fontosságát fogalmazták meg a koronavírus járvány tükrében. 2020 tavaszán, amikor az országba a világjárvány is megjelent, már akkor meghirdettük a Fogom a kezed címmel ezt a pályázatot. 2020-ban még nem igazán kaptunk pályamunkákat. Eltelt bizony egy év, és 2021 februárjában hirdettük meg újra a Fogom a kezed pályázatot, és ennek az eredménye már az, amit látható mögöttem. Igenis, mint ahogyan te mondtad, valóban a család az egyik legfontosabb háttér lett. Ebben az egy évben nagyon-nagyon sokan megtapasztaltak olyan dolgokat, veszteségeket, fájdalmakat. Sokaknak megváltozott teljesen a mindennapi rutinja, megváltozott a mindennapi életvitele, megváltozott a körülöttünk lévő világ sokféle szempontból. És akkor, amikor a Fogom a kezed pályázatot kiírtuk, arra voltunk kíváncsiak, de nagyon-nagyon, hogy vajon a különböző korosztályok hogyan, miként élik meg ezt a megváltozott helyzetet. Ezért a rajzpályázatot elsősorban kisiskolásoknak hirdettük meg, és felső tagozatosoknak, a próza és esszéíró pályázatot viszont a felső
elsőtagozatosoknak, az ifjúsági kategóriának és a felnőtteknek korosztálytól függetlenül. 220 rajz érkezett be a meghirdetett pályázatra, külön az ország és az ország határokon kívülről is érkeztek pályamunkák, csodálatosak. Minden egyes rajz hátán egy-egy érzés, egy-egy sors található. A pályázatban arra kérték a fiatalokat, hogy írják meg, rajzolják le, hogy milyen élményeik voltak együtt a családban, és hogy miként és miben tudták egymást segíteni. Külön öröm a szervezőknek, hogy sikerült megszólítani a felvidéki, az erdélyi és a vajdasági ifjúságot is. Próza pályázatok az 41 darab érkezett be. Azok is hihetetlen nagy betekintést engedtek nekünk az alkotók részéről, hogy betekintsünk a magánéletükbe, a családi életükbe, a veszteségeikbe, az örömeikbe, hogyan miként változott meg az egymáshoz való viszonyuk, hogyan változott meg az önmagukban az életről alkotott elképzelésük. Nagyon jó szempont volt, és nagyon jó volt látni, hogy az embereknek nagyon szükségszerűen feltűnt és megfogalmazódott az a tény, hogy amit az előtte lévő életvitelben természetesnek véltünk, az közel sem annyira természetes, hiszen mihelyt hiányát szenvedjük azoknak a dolgoknak, akkor bizony észreveszünk, hogy a felénk nyújtott segítőkéznek milyen hatalmas nagy szüksége van. És ezt a felénk nyújtott segítőkezet, ezt meg kell tanulni kérni, meg kell tanulni fogadni, és hogyha olyan helyzetbe kerülünk, ahol szükségünk van segítségre, bizony meg kell tanulni kérni is. Mert hogyha félrevonul a magányunkba, és a kialakult helyzet, ez még inkább tetőzi a magányban levést, és nem mindegy, hogy magányosak leszünk, vagy pedig magányban szenvedünk, tehát nagyon-nagyon nem mindegy ezt tudni. Tudni kell kérni, hiszen nagyon-nagyon sok felénk nyújtott segítőkéz van. És szeretném csak megemlíteni, és ez biztos mindenki tudja, a járvány megjelenésével számtalan olyan önkéntes egyes személyek álltak készen, rajtra készen, hogy segítséget nyújtsanak a különböző nehéz helyzetbe került családoknak és személyeknek. Nagyon-nagyon sok szervezet, mint többek között a Székesfehérvári Egyházmegye is, számtalan területen a különböző karitatív szolgáltatásaival útnak indult és segített, akár a beteg gyógyításban, akár a családoknak a megsegítésében, akár az iskoláknál a különböző eszközök biztosításában. Tehát megtapasztalhattuk, hogy nem vagyunk egyedül, hiszen Jézus tanítása is az, hogy mindig tud, hogy nem vagy egyedül. És ehhez nagyon-nagyon fontos, hogy vegyük észre, becsüljük meg, és szeretettel és tisztelettel köszönjük meg a felénk nyújtott segítőkezet. Jakubek Tiborni a pályázat értékelésében megköszönte a felkészítő pedagógusok és a szülők segítségét, illetve akik az alkotók jutalmazásához biztosították műveiket, hozzájárultak megjutalmazásukhoz. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!